Sziasztok! Viszonylag rég volt már ilyen kertes bemutató, úgyhogy bemutatjuk a hatalmas kertünket. Kb. Egy hónapja volt, hogyha jól emlékszem, vannak változások. Na nézzük akkor! Először ugye itt az erkélynek a jobb oldalán alul bemutatnám a sarkantyúkát. Nincs valami nagyon szuper jó bőrben, de megettünk kb. Egy 7-8 virágát. Itt is van most éppen kettő, nem tudom, hogy lesz-e rajta még, meg hogy mi lesz vele jövőre, majd meglátjuk. Aztán itt van, ezt az ágyi egy picit így összekötözte, ezt a, ami nem citromfű, de mégis nagyon-nagyon hasonlít hozzá. Ebből ugye úgy szoktam, hogy egyetlen egy szálat, itt egészen itt a tövénél elvágok, azt össze vagdosom egy olyan fél centis darabokra, és simán meleg vizet ráöntök, cukor minden nélkül, tök jó kis tea készül belőle. Aztán még mindig, ugye, hogyha itt alulról megyünk jobbról-balra, akkor ez egy ilyen kis, a ágynak egy kis szórakozása, ez az egyik paradicsomnak a kacsa, és csak úgy megfogta és elültette, tök jó virágzik. Valószínűleg nem lesz belőle semmi, de érdekességnek tök jó, hogy ugye megmaradt. Aztán itt van ugye a két paprika, szintén ezt is a Gábortól kaptuk, elég jó. Szerintem lassan jó is lesz, tehát ugye itt ahogy látszik van rajta három darab, a narancssárgából is, meg a citromsárgából is pont három darab. Ez nekünk egyébként tökéletesen elég, mert az egyikből egyet megkóstoltunk. És hát, vagyis csak én, a Lági meg se kóstolta. Iszonyatosan erős, tehát annyira, hogy a kajának nem is lehet érezni az ízét. Tehát szeretem én az erőset, de ez így viszonylag már sok nekünk, de kis mennyiségben jó lesz ez. Majd megfogjuk, leszárítjuk, talán bedaráljuk, berakjuk egy ilyen kis edénybe, és szép apránként elhasználgatjuk. Ez szintén itt a paprika alatt egy nagyon kis cserébe található, egy nagyon kis növényke. Ez szintén a Áginak a játéka, szintúgy egy paradicsom, hát ez nem olyan nagyon fejlődött szépen, de mindegy, megfogta, és akkor ugye játékból. Hát ott a földbe le volt esve egy ág, aztán gyökeret engedett, élt, nem volt szívem kidobni. Aha, minden esetre még mindig él, úgyhogy szuper. Úgyhogy itt megyünk, még mindig a alsó soron vagyunk, és itt bal oldalt, a végén a hatalmas kertünknek. Itt ugye látszanak a jó kis koktélparadicsomok, elég sokat adott. Hány darabot adott? Összesen a három tő? 60 valahány szemet adott, ugye a harmadik az már, annak már teljesen vége lett, azt már el is távolítottuk, és lehet látni, hogy még mindig van azért egy pár darab, úgyhogy ezek is már talán be is értek, vagy egy-két nap is beérnek, de hát itt a, már nincs itt a szezonban nagyon-nagyon jó idő, meg sokáig tartó napsütés, úgyhogy nagy csodák itt már nem lesznek. Itt az erkélye jobb oldalon látható ugye a sárga paradicsom, ennek is itt vannak szépen a virágjai, a fényviszonyok nem a legjobbak most, de amennyire kell, annyira lehet látni, hát egy picit ugye sárgás. Ott is ledobtam egy ágat, az is egy kacs volt, és elkezdett termést hozni, ott vannak benne a kis bolyócskák rajta, néznek. Ja igen, aha, itt vannak, itt látszik a kis golyócska. Igen, igen, szóval hát ez már valószínűleg nem fog szintén beérni, de ez ugye magról lett is saját, az Áginak, azért hát vagyunk. Két hónapok és minket. Szóval azért vagyunk rá nagyon büszkék, mert június elején lett ez elültetve, maga a mag, és idáig jutott el, úgyhogy el lehet majd gondolni, hogy mi lesz akkor, hogyha jövőre, tényleg januárban már elültetjük a magot.
És végül, de nem utolsó sorban, a kék paradicsom, ez nagyon szépen fejlődik, ebből egy pár darab, úgy látom, egy 5 darab, hogyha igaz, akkor be is fog érni. Úgyhogy ez elég faszán néz ki, tényleg. Gondolom, hogy meg kell várni, hogy az egész ilyen egybe tűnő, ilyen kékes, lilás színű legyen. Van rajta bőven még itt főjebb is. Ugye itt vannak a virágok is, úgyhogy ez nagyon jó, kíváncsian várjuk, ugye, hogy milyen lesz, hogyha beérik, az ízére főleg. A kertnek a másik része lenne, a másik ablakpárkány. Itt is balról jobbra haladok, ezek ilyen fűszernövények lennének, de ennél több szót nem is nagyon érdemel, mert valamiért nem keltek ki. Aztán ugye vannak ezek a kunkvatfák, egy kicsit lekéstem róla, de amint lehet látni, nagyon szépen virágoznak, van rajta egy jó pár virág. Hogyha jobban megnézitek, akkor jó a szemetek, akkor lehet látni. Hát a másikon nincs, de reménykedünk benne, hogy ez is fog hozni termést. Minden esetre nagyon-nagyon szépek, dekoratívak, jól néznek ki. Itt a két kunkvat között úgy néz ki, hogy ezek is megmaradtak, legalábbis nem száradtak ki. Ezek ilyen bonsai növények lesznek majd, hogyha igaz. Ez középen a saját bonsájomtól van. Ez egy ficus retusa. Ez itt jobb oldalt, ez csak úgy ugye találtam az utcán, egy ilyen nagy bokorról leszettem. A bal oldali pedig szintén egy fűszernövény, kaptunk belőle rengeteget. Hát növekedni nem növekszik, viszont nincs is elszáradva, úgyhogy hát ha magához tér. És végül bemutatnám a két bonsájomat. Ez a jobb oldali, ez a ficus retusa lenne, iszonyat sok levele van. Majd ezekről csinálok egy komplet videót egyébként, csak most így simán megmutatom. Ez pedig itt a kínai szil. Ez is nagyon szépen növekszik, és tök sok ilyen fajtásai vannak, úgyhogy szépen szaporítani fogom majd mind a kettőt. Nagyon szépen köszönöm, hogy megnéztétek ezt a videót is. Hogyha úgy van, akkor még idén lesz egy utolsó ilyen kertúr, bár nem tudom, hogy lesz-e változás, meg lesz-e értelme. Hát valószínűleg ugye csak akkor lesz, amikor ugye lekopaszodik a kert, és nem lesz benne semmi. Mondjuk arról nem tudom, hogy érdemes-e csinálni videót, majd meglátjuk. Hello, sziasztok!